Lent a sziklán horgászik valaki. Nézzük csak. Igen, ott is van. Nagyon vagány, nagyon stílusos fickó. Én is mernék ott horgászni, csak nincs kedvem. A hotelben. Egy templomnak a romához, amit nem tudtunk, hogy építettek, mert még a piramisoknál is előtt csinálták. Pontosan. Kicseréljük Emma pelenkáját ezen a festői helyen. Itt ilyen kőkorszaki emlékek vannak, és van egy olajfúró torony is, amit megmutatott Dani miatt. Ott van. Na menjünk. Persze. És ott vannak a romok lefedve valamilyen tetővel. Mindjárt kitisztítjuk. Egy ilyen fehér kupolával beborították a templomot, mert nagyon sok kukac esett rá. Ciao, maga egy kőkorszaki szaki? Várjon, ez egy templom? Magyarázza el. És ki építette, Freddy és Béni? Oké, viszlát. Egyébként Igen. ezt arra használták, hogy Ez már nem hallatszik, hogy mire, vagy ide kell beszélni, kérem szépen. mikor honnan sütenek. Aha, Valamikor akkor, valamikor oda, valahol oda, vagy valahol oda. aha, köszönjük. Fényképezzél! Most Valettában vagyunk. Fényképezzél! És van itt egy kisfiú, aki egy ismeretlen nyelven akar tőlem valamit. Videó, hello, itt a videó. Itt mi akarok kérni? Ez itt nézd csak. Itt van a felület. Meg ez nem tudom. Igen. Hogy magyarul. Az árnyaltéshez használták ezt az állványszerű valamit. És hogyha már de azt is gondolták, sokkal fejlettebb lesz, akkor majd kiállítják. Így van. Hát egy kis szerű. Mi? Ofa. Itt. Szia, hello, Kitty. Gyere.
harmadnak. Ezek harmadnak. Ez viszont még Nem tudom, ott van a párna. Kóstolj meg, hogy milyen napi. Inkább felakasztom magam. Kicsit. Jó. Hazaindulni mindig különös érzés. Örülsz, hogy látod újra az otthonodat, de szomorú is vagy, hogy vége a kalandnak. A repülőtéren kiesel az időből. Már nem egészen vagy itt, de még nem is vagy otthon. Nagyon megszerettük Máltát. A színes forgatag és a színes játékok egy pillanatra elfelejtettették velünk. Hogy fog hiányozni ez a hely hamarosan. Miközben 800 kilométeres sebességgel süvítettem észak felé, arra gondoltam, hogy egy napon visszaérek. Na milyen volt a repülés? Meséld el. Nagyon jó. Igen? Hát csak a fülünk fájt, mi? Igen, nagyon. Az volt a rossz. Otthon még tél volt. Ha jó, nem volt tél, ez egy 2010-es felvétel. Mégis nagy volt a kontraszt. Tényleg ott jártunk Máltán, vagy csak otthon ábrándoztunk elől az utazástról? Hiányoznak a múzeumok, a virágkinézetű lámpák, hiányozik a környezet, hiányzanak a templomromok, hiányzik a tengerpart, hiányzanak a furcsa virágok.